De úgy a fordulva benne. Mint hogyha hárman engem kísérnének az én. Meg a rokonra. És ez benne van a említett, ez csak egy gondolat az egész. Úgyhogy jó fajtából választhatok érte, hogy milyen lesz. Van olyan is, hogy csak egyetlen egy manus velem énekel felőle. Az mondják, hogy ő meg az. De én vagyok az is, az én hangom, csak a gép följebb teszi 3 hanggal, érted? És ha olyat teszek, hogy 3-an vannak, akkor mindegyiket följebb teszi oda, és még van egy kis női is ott fölül. És ez mind be lehet állítani, hogy az női azért nem ő legyen a legerősebb. Mind be lehet állítani, mind a éppen ott van egy picit ott van, mert érdekes szempontját, de nem azon a hangsúly. Én hangomban van a hangsúly, csak ez egy kis azért mondom, hogy nekem ilyen van, ilyen használom is. Ha nekem nincs minimum, meg nincs semmi, akkor is elmeríteni. Én magamtól, a gépemmel, és most mindent ad, és én minden számot megcsinálok. Csak persze a modern világban, hát most már ilyen modernebb számokat, egy jó diszkót, meg igaz, ugye fölveszek egyszer, arra ezért beadom magamnak, és még hozzáeszek. Ezzel mondtam, mint a 4 kezem, mert elméletileg 2 kezem van. Többet nem tudok csinálni 2 kezem, ugye? De ha már jön egy alap, amit ugyanúgy én csináltam, arra még rájátszok, akkor még ráénekelek, és még jön a kórus is hozzá, akkor hát az néha nem hiszik el, hogy hát a magnum. Kutyer a band. Nem hiszik el. Ezt kell bizonyítanom. Néha nem azért. Eljönni az emekes kívül, hát ott mindent kell szabadni. Szóval ez egy más dolog. Csak jön a parancsás, hogy hát azért az Isten akarva nem is eljátszott, azért a parancsás. Apát, én játszom. Hát ez nem. A magnót megkapja. Hol a magnót? Hát nincs magnó, már rossz. Most ennek valahogy be kell bizonyítani. És akkor van olyan helyzet, hogy na, olyan valami. Álljon ide. Elkezdek rá. Tehát maga ez a magnó. Fölállok, mert egyedül csak a izé megy tovább, a rock, basszus és a gitár. Tehát egy ilyen kis. De ha nem adsz neki akkordot, akkor csak reggel 6-ig ugyanazt kell. Ez egy az benne. Tényleg ő csinálja, a gép csinálja, mert hát egyedül én nem tudnám csinálni. És ha ad hozzá valami, akkor változik az alap is. Hát de ugyanúgy kell ismerned a számot, hogy milyen hangnem után milyen hangnem jön. Hát ha nem ismered, akkor hamis az egész, hamis. Akkor azért is kell ismerned, mert a dallamot is kell játszani. Ha nem ismered, a gép nem tudja a dallamot, hát ő nem tudja, hogy te mit játszol. Igaz, hogy van olyan lemez, hogy megveszed, tehát ez is lejátszol, igaz? Jó, én azt nem mondom, hogy azt nem te csinálod. De hát oda rendesen mindig közben lehet rakni. Hát külön van. Nem, ide a mindig külön van. A szintetizálban időt lehet rendelni, a lemez, a floppy. Most már az nagyon drágák, mert van ez a vékony lemezőlök is. Amíg a floppy-ra ráfér mondjuk 40 szám, arra megy 500 szám. Milyen lemez? Pendrive? Az a pendrive. Na, az. Csak az a drágákon van. Nekem az ennyi van, 400 ezeres, azon még nincs. A 800 ezeres már van ott. Hát nem van. Tehát azért nem tudok így elmenni. Meg ez az egész élet, ez olyan, hogy mi nem tudják, hogy ebben is arra is viaszkodás. Vannak olyan viaszkodások. Csak mennyiségében milyen? Nem ilyen nagyon, ugye ez 3 mm, szürke 1 mm, 8 szétek 1 mm. Hát mi van, Kovács? Hol látszik el a szar? Nem szórakozunk egymással. Na hol van ebben a néző? Innen nem látszik? Innen nem látszik semmi. Hát itt kell nézni. Na jó, de te nem látod, ha engem akarsz fényképezni. Jaj, ne!
Nem csinálunk ilyet. Nem. Azért, mert ügyes nem. Rutinja van neki. Ez a jó. A másik meg az, hogy inkább nem játszik, nem. Mert nincs meg a gép. Nekem is volt. Jó, megmutatom. Most kamerázok. Kamerázol? Jó munkás embernek kamerázol? Ezt nézd meg. Ilyen mondják, a paparazzi azért megérült legalább. Hát de ne így hátulról mutatod, hát mondjuk. Most miért? Kezdődik előre, vagy miért? Most forog a film. Megy a videó. Most benne van a keze tanár úr. Ja nem úgy, hát mi mit lettél, én azt akarom, hogy mit lettél föl. Ja.